egy kis agy és kartornával készültem nektek, amivel egyben megtanulhatjátok, hogy hogyan kell felhelyezni helyesen a hangszert, a vonófogást fogjuk még jobban elsajátítani, és az ABC-s hangok nevét sorban tudjátok vele egyben megtanulni. Nézzük is ezt a gyakorlatot. Mielőtt elkezditek a gyakorlatot, a páron át föl kell valahogy rakni a hegedűre. Ezt nézzük meg, hogy hogy is van. Ilyen egyszerű. Ha megvan, akkor menjünk tovább. Először nézzük meg, hogy hogyan rakjuk fel a hegedűt a vállunkra. Az első mozdulat az most, hogy fogjuk a hangszer bal oldalát, így szépen a tenyérünkbe vesszük, és az alkarból és a kicsit a könnyék befele jön, így befordítjuk a hegedűt a vállunkra, úgy, hogy a párna, ami a hegedűn van, egy picit kifele lógjon a vállról. Hogyha nagyon benne van, vagy lefele van, akkor a hangszer így le fog csüngeni, és az nem jó. Tehát szépen egy picit a váll fölé kell helyezni, vagy pedig a vállon direktben, de semmiképp sem a váll alatt vagy a mellkason legyen a párna. Jó? Ez az első gyakorlat, ezt gyakorolhatod most csak külön egy párszor így, hogy leteszed a hangszert, és visszarakod, be lehet igazítani, és azt is lehet ellenőrizni, hogy egy picit veszed a bal kezet. Nem kell megijedni, hogyha gondolod, a jobb kezeddel tarthatod egy kicsit, hogyha félsz, hogy leesik a hangszer, de hogyha jól raktad föl, akkor ettől nem kell aggódni. Következik a jobb kéz. A vonó fogását már az előző videóban megtanulhattátok, de most gyorsan ismételjük át, hogy hogyan van ez az igazi vonóval. Tehát, ami a lényeg, hogy szépen lazán tartjuk a kezünket, ugye bevisszük a vonót a kezünkbe, és ami a támpont, hogy a kápának a vége és a kis bőr, ami van a vonón, nálam egy ki is van már kopva egy picit, oda fog becsúszni a kezünk, de nem csúszik be teljesen a szőr és a fa közé, hanem csak éppen az oldalán, mivel négyzetes a vonó 90%-ban mindenkinél, ezért könnyen oda tudjuk rakni a hüvelykujjunkat, így szépen hallítva. Utána ugye az következett, hogy szépen a többi ujjat lazán behallítjuk, és beigazítjuk a mutatóujjat az első ujjperchez, és utána következik a kis ujj, azt is szépen ide felrakjuk a gyűrűs ujj mellé, és a két ujj próbáljuk meg, hogy lemaradjon, ne jöjjön így föl. Ez a teljesen jó tartás, és most próbáljuk meg így a vonót vízszintesen megtartani. Most a kis ujjunkra és a hüvelykujjunkra sokkal nagyobb súly fog helyeződni, ezért nagyon kell ráfigyelni, hogy mind a kettő szépen hallítva maradjon. Figyeljünk arra, hogy a kis ujjunk nehogy ilyen görben legyen a másik irányba, hanem így. Ez lehet, hogy egy picit nehéz az elején, de arra kell figyelni, hogy megtartsa az ember. Tehát lehet, hogy valakinél ez alapból így fog lenni, mert gyengébb egy kicsit a kis ujja, de próbáljátok meg ezt kicsit ezt az izmot itt befeszíteni, hogy megtartsátok a kis ujjat, és akkor egy idő után meg tudjátok tartani. Hogyha ez most nagyon nehéznek tűnik, akkor nyugodtan most csak álljatok itt meg, és ezt gyakoroljátok egy-két napig, hogy szépen biztosan tudjátok és fogni a vonót is, hogy lazán tudjátok tartani. Hogyha meg tudod azt csinálni, hogy így be és ki mozgatod az ujjadat, tehát egy picit így mozgatni tudod, akkor már nagyon-nagyon jó úton jársz. Ha a vonófogás így könnyen megy, és meg tudod szépen tartani vízszintesen a vonót egy jó pár másodpercig, úgy, hogy a hüvelykujjad szépen laza és be van hallítva, és a kis ujjad is ilyen szépen gömbölyű, és nem ilyen kinyújtott, vagy pedig befele, vagy hát kifele hajló, akkor jöhet a következő két feladat, amit majd a gyakorlat során fogunk csinálni. A jobb kéz egyik feladata az lesz, hogy ilyen állásból először befele visszük, úgy, hogy vízszintesen
legyen a vonó, és ne engedjük ki, hogy a vonót így a kezünkből, hogy ennyire lefele menjen, hanem tényleg csak vízszintesig engedjük, és utána vissza egyenesbe. Aztán utána kifele, ez is vízszintes, és vissza. Még egy befele, és egyenesbe. A második feladat egy kicsit komplexebb lesz, mint az első. Ehhez már majd a hegedűt is fogjuk használni, de először elmondok egy pár információt, ami kell hozzá. Ugye a húron 4 húr van, az alsó húr az a G húr, a második az a D húr, harmadik az az A húr, a negyedik pedig az E húr. Ezeket fogjuk majd a vonóval végig játszani, de még nem fogunk igazából húzni a vonóval, csak beállítjuk pozícióba, és utána átváltunk egy másik pozícióba. Meg is mutatom. Tehát felrakjuk a hegedűt a vállunkra, szépen maradhat itt a bal kezünk. Az első feladat az, hogy a G húron, tehát a legalsó húron fogunk most lenni, és oda tesszük a húrra a vonónkat. Tehát úgy, hogy nézzük meg, hogy párhuzamos legyen a lábbal a vonó. Tehát most csak így mutatom középső vonon, mert jobban látszik, így, hogy ne így legyen a vonó, és ne is így legyen, hanem szépen párhuzamosnak kell lenni. Ez most a kápánál is ugyanez, csak most pont nem látszik, amit a kezem miatt, de ugyanígy nézzük meg magunk, hogyha ide benézünk, akkor látjuk, hogy hogyan van. Vagy hogyha nem látjuk, akkor nyugodtan egy tükörben meg tudjuk nézni, és akkor onnan próbáljuk megjegyezni azt a szöget, ami nekünk kell. Tehát innen indulunk a G húrról, és egy ütésig fogunk itt lenni, tehát úgy lesz, hogy egy ütésünk van arra, hogy átmenjünk a csúcshoz, 2, itt is egy ütés, és utána megint visszamegyünk a kápához, 3, és a negyedik az lesz, hogy így visszahozzuk kiinduló állásba majd a tartásunkat. Ugye ezt a gyakorlatot már az előző videóban csináltuk, ugye ezért volt az a gyakorlat, hogy az orrunkhoz tettük a kezünket, és utána viszont lefelé, és a mutatóujjunk ugye felénk nézett. Ez is igazából ugyanaz, tehát most ha nézed, akkor az orrunk felé irányul a csukló, és úgy tudjuk szépen párhuzamosra húzni ugye a vonónkat, és utána pedig szépen lassan, úgy, hogy a csukló lefele megy, úgy visszük a csúcshoz. Ami nagyon fontos, hogy a vonó a csúcsnál nem szabad, hogy befele dőljön. Tehát, hogyha a szőr távolabb van, mint a vonónak a fája tőled, akkor azon változtatni kell. Tehát mindenképpen így kell, hogy maradjon. Tehát ez az egész húzásnál majd később, amikor a vonót fogjuk húzni, majd nagyon fontos lesz, hogy semmiképp ne engedjük, hogy a vonó így befele dőljön. Ez a csúcsnál főleg nagyon nehéz, de rá kell figyelni. Ezt az ujjunknak a lazaságával és a rugalmasságával tudjuk szabályozni, tehát így egy picit ebbe az irányba tudjuk a vonót tartani, és befele engedni, hogy itt tudjon maradni szépen a vonó mindig, mert különben ez lesz. Jó? Szóval ez lesz az egyik feladat, ezt akkor most megmutatom egyszerre, hogy hogyan fog menni, és utána akkor megmondom még a harmadikat, amit még hozzá fogunk tenni. A harmadik elem, amit ebbe a gyakorlatba még bele szeretnék vinni, azok az ABC-s hangok. Nagyon jó, hogyha az ABC-s hangokat már ilyen korán elkezdjük, mert később sokkal könnyebb dolgunk lesz a új darabok megtanulásában és kottaolvasásban. Az ABC-s hangok nevei C, D, E, F, G, A, H, és még egy C, ami ugye már bezárja a kört, de innen ugyanúgy indulna tovább, ugye C, D, E, F, G, A, H, C.
Ezt fogjuk mi elmondani, minden mozdulatnál egy hanggal feljebb fogjuk mondani, és ami a nehézség benne, hogy a mozdulatsor, ami majd lesz, az 8 mozdulatból áll, ami minden mozdulat egy ABC-s hang, beleértve az utolsó C-t is, és a nehézség, hogy a következő kör az egy hanggal feljebb fog indulni. Tehát úgy lesz, hogy C, D, E, F, G, A, H, C, D, E, F, G, A, H, C, D. Az egész 8 körnek a ABC-s hangjait gyorsan megmutatom, felrakom egy táblázatba, és meg tudjátok onnan tanulni. Akkor bele is vághatunk az igazi gyakorlatba. Lehet, hogy egy kicsit még bonyolultnak tűnik, de meglátjátok mindjárt, hogy egyáltalán nem is annyira bonyolult. Ami a feladat, hogy a vonóval először a G húrral indulunk, és minden körben megyünk egy húrral feljebb, egészen az E húrig, és utána újra indítjuk, hogy kétszer van az E húr, aztán A húr, T húr és G húr. És akkor visszaérkezünk a G húrra, ahonnan kiindultunk. Ennyi lesz a feladat. Akkor kezdjük is neki. Hajrá, sok sikert és kitartás!
eljutottál odáig, hogy minden 8 kört végig csináltad, és sikerült az ABC-s hangokat is végig jól elmondani hozzá, akkor már nagyon-nagyon sokat fejlődtél, és most ezekkel a gyakorlatokkal már nagyon jól előkészítettük a következő orrai anyagot, ami az lesz, hogy hogyan húzzuk a vonót a húron úgy, hogy szépen szóljon. Igazából ezeknek a gyakorlatoknak az ötvözéséből lesz majd a vonóhúzás is, úgyhogy ha ezeket a gyakorlatokat nagyon jól sikerül megcsináltok úgy, hogy laza a kezetek, szépen be van hajlítva a hüvelykúj, és szépen nézitek, hogy a vonó párhuzamosan van mindig a lábbal, akkor nagyon szépen fogtok hegedülni nem sokára. Akkor jövő héten találkozunk, és addig is jó gyakorlás és kitartás hozzá. Iratkozz fel a csatornámra, hogyha még nem tetted, nagyon örülök minden feliratkozónak, és köszönöm előre is a bizalmat. További szép napot és jó gyakorlást! Sziasztok!